Új év alkalmából látogattuk meg mezőszemerei otthonában Vahorn András képzőművészt. Arra voltunk kíváncsiak, ő hogy töltötte 2007 utolsó napjait, és milyen várakozással tekint 2008-ra. Egyszer egy filmben azt láttam, pontosabban azt kérdezték, hogy a nők miért szeretik vajon a tengert. Arra tudod-e vajon a választ, hiszen te jól ismered a nőket, ha minden igaz, hogy a farakások miért vonzhatják a nőt? Mert hogy a háttérben itt látunk. Tényleg a nők szeretik a tenger. Azt hallottam egyszer, hogy a tenger, a nagy víz, az az érzelmeket szimbolizálja. Tehát aki egyből beleugrik a tengerbe, az azt jelenti, hogy könnyedén adja át az érzelmeinek, aki viszont óvatosan, vagy nem, az nem. De ez egyébként nem egészen így van, szerintem. Hogy a farakások miért, megmondom, hogy miért, egyébként tényleg, ez is igaz. Ezt is alátámasztják a tapasztalataim. A farakás az biztonság, az a meleg ígérete, igaz? Fogalmam nincs, de én imádom. Én is egyébként, pedig én nem vagyok nő, de a farakás az a meleg ígérete, nem lesz baj, meleg lesz, nem fogunk fázni. Na és te most ebben a nagy hidegben, ebben a nagy hóban, ezt jól bespejzoltad, ezzel tüzelsz? Igen, ezzel tüzelek, hát ugye van egyszer, itt van a kemence, ez nagyon eszi, hát ez körülbelül egy... Most szerezted? Még nem láttam ezt a kutyát. Ő a kis bátor. Valószínű agyonütötték a szomszéd svéd homeless-t, és annak a kutyája, mert az eltűnt. És mióta van nálad? És így mostan 2 hete nálam van a kis bátor. Hát majdnem meghalt, mert 2 hétig be volt zárva egy kertbe. Étlen szomjan, már nem is élt szinte, mikor megtaláltuk. De most már, ahogy látod, eléggé magához tért, és nőtt is, már 2-szeresére megnőtt 2 És most hova megyünk ezzel a baltával? Hát megmutatom neked kin a területet. És ezt saját kezüleg hasogattak? Ezt a rengeteg? Igen, bele is rokkantam egy kicsit. Óriási, még az udvaron is van egy csomó. Még maradt, már nem bírtam tovább. Az erőfényes nap van, hát az elmúlt hetekben nem lehetett ilyet látni, mint napsugár. Jó volt az is, én nem nagyon szeretem a napot már, illetve A havat? a havat azt szeretem. Ja. És egyébként ugye most volt szilveszter. Te hogyan szoktad zárni az évet, vagy egyáltalán tartod ezeket az ünnepeket, karácsony, szilveszter? Hát én nem nagyon szeretem az ilyen kötelező dolgokat, se a szülinapot, se a névnapot, se a karácsony, se a húsvétet. Nem szeretem megtartani, mert valahogy úgy épültem, hogy ami kötelező, azt nem szeretem, tudod? Nem tudok együtt énekelni másokkal, nem szeretek együtt énekelni, együtt ünnepelni, és így tovább. Hát különösen ugye a karácsony egy kellemetlen dolog, amikor kötelező nagyon sok minden rossz. Mint például? Például az ajándékvásárlás. Most eleve ajándékot vásárolni vagy adni nem szeretek, mert tudom jól, hogy ha én kapok valami vackot, amire nincsen szükségem, milyen szomorú, hogy valaki azért pénzt költött, vagy netán lelkileg úgy érezte, hogy ez fontos, és nekem meg egyáltalán nem fontos, nem akarom eldobni, ott van valami szar. Na most ugyanez fordítva, hogy én vegyek valakinek valami szart, ez engem visszariaszt, és nem szeretem. Van családod, és nem várják el tőled azért, hogy ilyenkor... Hát most már szerencsére már öregednek, és azért a családom már ismert, tehát tudja azt, hogy én nagyon nagy lelkű vagyok, akkor, amikor akarok. De mikor nem akarok, akkor nem. Egyébként miből áll, vagy kikből áll, bocsánat, a család nálad? Hát a családom most gyarapodott egy fiúval, mert eddig volt 2 fiú, 1 lány, de most lett egy harmadik, 35 éves, mert előbukkant az a fiú, aki 18 éves koromba készült, még annak idején egy kelet-német lány által, akkor a kelet-német lányok jártak Magyarországra, mert hogyha sikerült megtermékenyülnük, akkor utána 18 évig eltartotta őket az állam. És így
Hát nekem is sikerült egy ilyen helyzetet kialakítani, és most talált meg a fiam, a Patrik. Úgyhogy most már 3 fiam van, hát itt van az egyik, a Robika, aki szintén Németországban él. Ott a mikrobusz mögött? A mikrobuszra éppen rak föl egy függönyt, amit ő vart. Óriási. Ő is ilyen kreatív? Ő nagyon kreatív, ő egyébként asztalos, de csak speciális munkákat csinál, filmdíszleteket épít, vagy különleges ágyat. Például ez egyik Cadillacből, amit ő tört össze, abból csinált egy ágyat, a faágyat. És most pedig tegnap megtanult varni, és ennek az eredményét szögezi föl a buszra. Te és ők itt töltötték az ünnepet, ő meg a barátnője? Nem itt töltötték, én az ünnepet egyedül töltöttem. Éjfélkor kimentem oda a zászlórudamhoz, a kutyámmal meg a macskámmal. Na de most melyik kilőttem az összes táramat. Karácsonynál tartottunk. Ja, nem tudom, melyik ünnepekről beszélsz. Hát most a legutóbbi volt az új év. Mármint, hogy a szilveszter. Igen. Az új év. Igen. És a karácsonyt mondtad, hogy nem nagyon szereted, azt egyedül töltötted? Nem, akkor együtt fölmentem a feleségemhez, és a fiam is ott volt, akkor ott vacsoráztunk, de aztán jöttem vissza. És nem volt ajándékozás? Karácsonyfállítás? Na most már nagyon mérges vagyok, mert én ugye nem vettem senkinek, de én megkaptam ajándékot, pedig megmondtam, hogy nem kellene. Elárulod, hogy mivel leptek meg? Hát kaptam egy sólámpát, ami nagyon hasznos, és kaptam a Robikától egy olyan flexre szerelhető tárcsát, amin fűrészlánc van, ami megint csak nagyon jó. Ilyenkor együtt van a család? Tehát azért hát együtt van teljes mértékben, mert a kislányomat fölhívtuk Tájföldön, és a fiammal pedig folyamatos Skype kapcsolatban voltunk, és láttuk is egymást, amint ő valami német faluba a másik fiam német barátnőjének a családjánál szilveszterezett. És aztán a Patrikot is fölhívtuk. Tehát tulajdonképpen a technika által teljes mértékben együtt voltunk. És a szilveszter, akkor mit csináltál? Mert ugye az előbb még a karácsonyról beszéltünk. Igen. Szilveszterkor a rádiót hallgattam, Rádió Kabaré, ez elég jó most már. A tévé nem volt túl jó. Utána éjfélkor kimentem az állatokkal a zászlórudamhoz, kilőttem az összes táramat a levegőbe. Miből? A pisztolyomból. És aztán hát ez volt. Nagyon szép volt az új év. Még sose láttam ilyenek. Képzeld el, hogy ez a gyönyörű havas táj, egy lelket se lehet látni, de mindenütt villogott és durrogott. Igazából nem is durrogott, hanem recsegett, ropogott. Mint hogyha kitört volna a 14. világháború. Nagyon szép volt. Tehát sok tűzijátékot lehetett? Nem csak, hát hallani főleg, de látni is a közelbe és a távolba, ameddig a szem ellátott, villogott az ég alja. És nagyon szép volt. Beszéltél az előbb, hogy kimentél? Hát oda annak idején, mikor ide költöztem, egy mosogatórongyot fölkötöttünk, és hát azóta az ott arra van. A fára? Arról hát az én tűztem oda, az nem ott nőtt, hanem azt én oda tűztem, és azóta az ott lóg. Érdekes, hogy még mindig hogy bírja. Te is teszel te fogadalmakat ilyenkor? Nem. Nem. Hát nézd, egy új világon, az új évről, hát nem tudom, mert nem látok a jövőbe. Mondjuk most jó érzéseim vannak, ez a 8-as tetszik nekem. Ugye, amikor rajzolok, mindig aláírok egy számot, az évet, és akkor mindig az ember így gondol valamit, hogy ez hogy néz ki, és most ez olyan kellemes ez a 2008. Ugye mondják azt, hogy a 8 az jó, az valami beteljesülés, és mit tudom én mi. Tehát sokan azt mondják, hogy jó lesz az új év. Szerintem mi emberek így előre ezt nem nagyon tudhatjuk. Különben is olyan kort élünk, amikor nem érdemes se fogadalmat tenni, se nagyon hinni se valamiben, mert mindenről kiderül az ellenkezője nagyon gyorsan. Úgyhogy hát sok minden változik a világban, és közte az is, hogy másképp kell hozzáállni a világhoz, nem érdemes számítani semmire, hanem annak kell örülni, ami van, és a mai napra kell koncentrálni, hogy mit tudunk tenni ma, hogy mi volt tegnap, az már ugye nem érdekes, és hogy mi lesz, az sem érdekes, mert ami nincs, az nincs. Tehát éljünk a pillanatnak. Éljünk a pillanatnak, igen.